love it if you want to join me in a This is Daytona. You ready? This is Daytona! And now I really need your help on the big line. Drivers, start your engine! Two outside. Rick, hang on. Go! Big Rick! Suarez in the 99 around into Blaney. Oh, only 4 cars getting contact there. Huge crash. Watch. Check up the low. Na szervusztok, hatalmas szeretettel és még annál is nagyobb tisztelettel üdvözöllek benneteket. Itt vagyunk a mai napon, egy második körös Chicagoland, ami ma a terítékre fog kerülni, és ahogy tegnap ígértem, utána jártam, hogy a Chicagoland miről is híres az államokban, maga a pálya és a környék, úgyhogy Chicagoland az egy D-alakú oválnak tekinthető, a legtöbb ovál egyébként ilyen D-alakúnak mondható, 1,5 mérföldes, egyik kedvencem, illetve egyik kedvenc hosszom, és hát szerintem a mostani 7. generációs autóknak a legjobban fekvő pályatípusa 1,5 mérföldes ovál. A két oldala a pályának, az egyik 18, a másik pedig 11 fokos döntöttségű, és hát az egyenesek is meg vannak döntve, úgyhogy ez kifejezetten nagy tempót tesz lehetővé mind az egyenesekben, mind pedig a kanyarbejáratokon. És hát ahogy szoktam, ugye, hogy milyen egyéb más sportágak híresek a környéken, hát mivel Chicagoland az Chicagótól nem messze fekszik, így aztán a Chicago Bulls, nem lehet mellette elmenni, a Bears, amerikai futballból, Black Hawks, a Cubs, és még sok más ilyen szuper csapatot föl lehetne sorolni. És még találtam itt egy érdekességet, amit én nem is tudtam, hogy egy úgynevezett deep dish pizza
már hogyha így a gasztronómia felé is elevezünk, erről is híres maga Chicago, és hát nyilván a pályának a környéke. Úgyhogy Chicago Landről és Chicagóról most így röviden ennyit. Már most betöltődött nekem itt a versenyszerver, és szerencsére mindjárt át fogom tenni az onboard kamerámat, és szerencsére nem egyedül leszek, hanem itt lesz velem Hemul, úgyhogy adom be a Discordot is, és akkor néhány szót szólunk, aztán pedig nekilátunk a versenynek. Szervusz Hemul, nagyon sok szeretettel üdvözöllek minden kedves néző nevébe, innen Chicago közeléből, Chicagoland pályáról. Sziasztok, szép estét mindenkinek! Szép estét, és pontokban és eredményekben gazdag versenyt is kívánok neked. Sajnos nem Egy szétbe leszünk. Nagyon-nagyon boldog vagyok, és örülök, és itt lesz Csikász Csabi is. Látlak. 5-ös rajtszámod. 5-ös a rajtszámom, Hemulé pedig a 25-ös, mint ahogy láthatjátok itt a tabelláról. Jó van, se baj, én ennek örülök, kifejezetten itt van velem Hemul is, úgyhogy boldog vagyok, aztán megpróbálunk valami szuper futamot összepakolni nektek, és hát mivel ilyen előkelő a számom a kiemelések szempontjából, így nem kérdés, hogy megyünk és kvalifikálunk. Előtte lecsekkolom még a pályahőmérsékletét, 48 fok, így akkor ez meghatározza, hogy melyik kvalifikációs beállítással fogok nekiveselkedni ennek a futamnak. Na, be is lett töltve. Szép estét, szia Zotya, üdvözöllek! Hello, Zotya! Na, lányok, fiúk, én itt visszajövök a iRacing Hadomra, és gurulok is kifelé a kvalifikációs körre. Sok szerencsét neked, Hemul! Már meg is csúsztam. Na, hát óvatosan. Kezdjük. Van még idő? Csak higgadtam. Várj. Green, green, green. Here comes your first time lap. One more lap. 30.143. Sajnos a második karikát azt már megfalasztuk, de hát ez nem tudom, nyílt titok volt ez idáig is. Itt van a belga velem. Itt van velem a belga, és remélem, hogy oda fog férni ő is a mézes bödönhöz valamilyen formában. Nagyon-nagyon remélem. Igazából neki nagyon The nem officials kell. don't like the way you're driving. Your lap times will be deleted until you reset the car and try again. Nagyon-nagyon tolnia a vasat az Hát elején, meg azért, a végén. azért kell, mert most 5-re kvaliztam, és így is csak 80 rating van, tehát azért... 3. Second Csak flag's out. 80? Hát az kevés. Az kevés. Hát Right here. legalább 200 alatt nem így neki. Szóval Hemulnak Hát nem kell sietni, mert azért neki a legnagyobb most a rajtszáma, de nyilván remélem, hogy minél jobb eredményt fog tudni ő is elérni. Szerinted itt be lehetne dobni a tájtot? Lehet, hogy... Én a spékelt benchmarkkal megyek, és nekem az jött be a legjobban, megmondom őszintén.
én nem változtattam semmit, azóta az összes futamon ezt használtam, de ez ízlések és pofonok, figyelj, megpróbálhatod. Valamennyit hűlni fog a pálya amúgy, tehát... 5. hely most. Hát nem életem legjobb időmérője volt, de hát Istenem. Hát van ilyen, hát. Hajrá Apex Line, köszi Zotya. Figyelj, lehet, hogy ha belenyal a mézes bödönbe, akkor utána már egy picikét megbolondítja az elméjét, tudod? És akkor már elkezd hülyeségeket beszélni, de azért Hemul nem ilyen. Ő egy nagyon higgadt, nyugodt, jó versenyző egyébként. Úgyhogy én nem Kivéve, amikor nem. Én kétlem, hogy ő butaságot csinálna, ha csak nem segítenek neki. De én tudom, hogy ő jó fog jönni. Ügyes lesz. Üdvözlöm, Gabit is látom, ő is itt van. Hello, Gabi. Hát igen, a tevéredet szívja itt, amióta bejött azóta. Olyan kiestél spába, hogy ide jöttél emberkedni? Kifújták az orrodat? Nagyon szépen köszönöm, Zotya, a támogatást és ezt a csírek elköltését, vagy pontok elköltését a csatornán. Megtisztelsz bennünket. Na, grideljünk, aztán próbáljunk valamit. Setupot áttöltötted? Hát. Na, örülök. Na, még egyszer megnézem. Na hát nagyon boldog vagyok, kedves nézők, hölgyeim és uraim, mert egy The estimated SOF is 2,694. we expect to be fighting for the podium. egy újabb polpozícióval sikerül gazdagítanom a statisztikámat. Nem, mint hogyha nagyon ügyes vagy. Nagyon szépen köszönöm, Hemul. Nem, mint hogyha annyira tudjátok, ilyen statisztika guru lennék, hogy hú, neked 6, nekem 5 polpozíció van, ő neki meg 30. Ez csak így ilyen, most egy ilyen boldogság számomra. Így igaz, innen lehet a legnagyobbat koppanni. Reméljük, hogy ez most ma nem így lesz. Igyekszem majd tiszta levegőben maradni, és megpróbálok elől menni. Aztán meglátjuk majd, hogy jön ki. Ha úgy lesz, mint a tegnapi napom úgy alakul, akkor boldog leszek. Hát, már mondjuk ebben a mezőnyben nem hiszem, hogy a harmadikat be tudom húzni, mint tegnap, de... Still waiting on 2 cars to grid. Sosem lehet tudni. Megpróbáljuk. Waiting on the final car to grid. You have 3 additional sets of tyres for this race. Be smooth and have a good run. Most is a GT kormánya nyomod? GT kormánya nyomom, igen. Hogy? Úgy érzem, most tesztelem így hosszabb távon, hogy nyilván nagyon feelinges a kerekkormány és a kéziváltó, de csak úgymond magamat hátráltatom vele. Ugye ki kell folyamatosan nyúlkálni, félkézzel tartom a kormányt, és amikor baleset van, és lassítok, akkor ugye itt könnyebb a pillangóval pöcögtetni vissza a fokozatokat, mint ugye, hogy kinyúlkálni, és legtöbb esetben, hogyha baleset van és fékezek, akkor általában azon vagyok, hogy nem tudom, íveket vagy a helyet keressem, hogy hol tudnám megúszni a balesetet, és nem azon vagyok, hogy dúrjam vissza a fokozatokat, úgyhogy most ezzel próbálkozok, meg ezzel valahogy úgy érzem, pontosabban tudom vezetni az autót, ez az érzésem. Úgyhogy most hosszabb távon tesztelem ezt a gondolatomat.
Hajrá! Let's go, srácok, showtime. Szurkoljatok nekünk Hemullal. Aztán megpróbáljuk kihozni belőle a lehető legjobbat. The starter has control. Már Maintain the lemaradnak pace speed mögöttem. until the Úgy green utálom flag, az then ilyen go. üres csalót. Green flag, green flag. Car outside. Stay low. Stay low. Stay low. Clear outside. Outside. Still there. Hold your line. Clear. Outside. Stay low. Clear outside. 37.29. Car inside. Stay high. Still there. Keep high. Clear, clear. Next car is the leader. 30.71. You're in second. Outside. Clear outside. .834. The car in P7 just set the fastest lap. 30.599. .31.003. .931. .31.122. The leader just did a 31.117. .31.107. .31.028.
31.22. .208. .283. .366. Deleted just did a 31.352. Yellow flag is out. Line up single file. Pit road is closed. Meg vagy hemult? Meg. Catch stop 1, cha. Tervezel gumicserét? Nem. Remélem az enyém csak elmelegedett itt a piszkos levegőbe, de kicsit úgy éreztem, hogy Pit road is now open. annyira nem sikerült menedzselni. Megpróbálom az első számú autót kicsalni. Hát a beugrik. Nem jött össze. Pára mennek ki. Látom. Csikász is kiment. Pit road is closed. Sok értelmét meg nem látom amúgy kimenni, de... Hát ha csak nem az autón állít. De egyébként még ez egyáltalán nem gumiablak. Nem. 30 száma, hogy lenne értelme elgondolkodni. Hát én ahogy számoltam, meg ahogy néztem, vagy kalkuláltam stratégiát, 20-nál ha sárga jön, ott már megéri. De amúgy igen, Nálunk 30 kör is az ablak. én tegnap így a 24.-25. körnél mentem ki caution alatt. Aztán a következő zöldbe kellett menni, és aki kiment így a 47. 50. körbe, az nagyon beszívta. Én elhúztam a 65-ig, és akkor úgy tudtam harmadik lenni, mert ők a végére elfogytak. Most így a sárga alatt, meg hogy viszonylag így többen vagyunk itt, mondom nektek, hölgyeim és uraim, hogy fogok feltölteni ide szerintem Twitchre is és YouTube-ra mindenféleképpen. Tegnap este még a 22.30-as futamon versenyeztem, top splitben, és borzasztóan jó futam volt, mindenki nagyon tisztelettudó volt, mindenki nagyon korrekten és fair módon versenyzett, úgyhogy azt mindenféleképpen ajánlom a figyelmetekbe, hogy én azt gondolom, hogy valahol itt kellene, vagy így kellene menni a NASCAR-ban.
és ezt várnám el például ligából is, meg egyéb ilyen versenyekről, vagy minden splittől, hogy így versenyezzenek az emberkék. Úgyhogy ajánlom majd figyelmetekbe, pörgessetek majd rá. Jó futam volt, nagyon élveztem. Itt előttem van a... Mindjárt mondom a nevét. Hányas? 15-ös. Nagyon 15-ös versenyzővel 4 vagy 5 körön keresztül egymás mellett mentünk, és nagyon szépen tartotta az autót. Itt is azért van a mezőnyben olyan, aki The leader nagyon has korrekt. control. Maintain the pace speed until the start zone, then go. Green's out, green flag, green flag. Pit road is now open. 21.849. .563. Outside. Stay low. Keep low. Still there. Hold your line. Clear outside. 30.738. Outside. Stay low. Keep low. Stay low. Stay low. Hold your line. Still there. Clear. 31.102. Outside. Still there. Észnél volt a Keep 6-os. low. Clear outside. The car in P24 just hit the fastest lap. 30.585. Car outside. Hold your line. Ott ki kell hátrálja, nagyon. Still there. jönnek majd Clear lassan az új outside. gumisok. 31.282. Car outside. Hold your line. Stay low. Clear outside. You're back in second. Persze, Streetlight-bar dobjátok be. 31.694. Car inside. Hold your line. Still there. Clear, clear. Car outside. Still there. Clear. 31.52. Láttátok, hogy elindult a hátulja ott annak a bal oldalon lévő autónak? Gyorsításon túl hamar lépett oda a gázra. Már most egy picikét megpróbálok hűteni a gumikonszert, mert picit most sokat kértem tőle. 31.591. Azért lesz szerintem Porsche. Igen, Lehet megfogta. megint elindult az autó hátulja, fölcsapódik, hogy nem, lehúzza nagyon jó. Inside. Akkor ott el tudunk They're menni inside. mellette. Mivel megölte a gumiát.
Láthatjátok a tükörben, hogy most az előttünk lévő egy picit leszakadtak, 31.437. úgyhogy Deleted just did a egy csöppet 31.457. You're in fourth. meg a tempóval valamennyit. Kell megöljem a hunkat. Hoppari. Zépről kicsit megvezettem az autót. 31.379. Megölte a gumiját a 8-as is. Persze, hogyha 31.434. fogok tudni, akkor meghívót, igen. .505. .768. Hopp. Elvette a levegőt az egyes számútól. 31.667. Ott az a kék autó kifelül közlekedik. A körülbelül egy olyan nem jó sáv, egy 3-5 köre van. Lehet, hogy el fog tudni valamit szakadni, de aztán meghal a gumia, jobb eleje. Itt előttem is egy jó 6-8 versenyző kezdi nagyon elnyalni a gumit. Elcsúszkálnak elég jó. Akkor lesz kósa hamarosan. Hát lesz. Már nem bírják tartani a sávjukat. Én is elhibáztam. 31.771. .706. .771.
vissza a gumiknak. Igyekeztem más híreket választani és kigyorsításra figyelni. 31.616. Már most érzem is, hogy érezhetően hűlt, és újra tapad a jobb elej egy kicsit jobban. Inside. Still there. Gyere Still there. bástya, én kihátrálok ebből a javadra. Still there. Clear, clear. 31.792. Megpróbálom kihasználni a szélnéket, aztán hát, hogyha rá tud húzni 31.835. The lead is did a 31.822. kanyarban igyekszem kint tartani az autót, hogy az aerodinamika tudjon működni. Fueling up now should get us to the finish. Right front tire's wearing out. .718. .743. Picit túl alacsonyra húztam. Nem is volt ideális a kigyorsítás. 31.812. .904. You're losing on the car in front. The gap is 1 second. .928. Yellow, yellow, yellow. Line up single file. Pit road is closed. Catch stop 13. Car. Megmondom őszintén, lányok, fiúk, hogy már most elkezdtem gondolkozni, hogy megpróbálok itt ennek a 5-ös bolynak, vagy 4-es bolynak alávágni egy korai pittel, de jó, hogy még elkezdtem, vagy még csak gondolkoztam rajta. Ne jött a sárga. Már meg kell mondjam, elég jó bírta a mezőny. Jól, igen. Nézd már, Pit road is now open. Megforgott. neki csapta a falnak. Az jó hangzik. Nagyon ügyesek egyébként. Nem baj, hogy caution van.
Nyomjad neki, papó! Az lesz az. Szerintem annak annyi is volt. Pit box in 10, 5, 3, 2, 1. Right here. Okay, punch it. Line up single file. Ó. A 22-es ő csak rövid pitált, ami azt jelenti, hogy csak jobb oldalt cserélt. Hát bátor. 22. A 44. helyről. körben. Aha, 22. helyről itt van a 6. helyen. Catch 15. Car. One lap to green. Line up on the inside. Viszont szerintem aki most az első helyezett, ő egy gumival hátrébb van, mint mi. Nem látok ugyan adatokat, csak így a tempójából, amit tudott jönni hátulról, erre következtetek. Úgyhogy egy gumi szerintem ő, vagy plusz egy gumit szerintem ő ellőtt. 8-as testvérem, Három gumi van mellettem már. 14 körös, meg egy 29. A 13-asnak, aki az első helyen van? Igen. A Akkor- 14-ben már cserélt egyszer. Akkor neki még egyszer gumia van. Elvileg. Get ready, Ha a jobb don't oldalt drink. cserélt, akkor is. Akkor is. Ja. Pace car is Nagyon in. trükközés. Green, green, green. The leader just did a 20.208. Car outside. Still there. Clear. Outside. Hold your line. Clear. 20.748. Jézusom. Car outside. Still there. Stay low. Clear outside. 32.709. Igyekszek menni előre a mezőnyel, de próbálom nem megölni a gumikat. Megint nem tudjuk, hogy mennyi kört kell elmenni majd. 30.745. You're back in fifth. The car in P2 just hit the fastest lap. 30.365. .674. That was your fastest lap of the session.
30.841. One point zero zero two. The leader just did a 31.049. Jó. Az a Kerékos szegényt fölküldte a falra. Cross flag, halfway to the finish. 31.071. $31.095. $31.138. $31.337. $31.329. $31.276. The leader just did a 31.147. $31.331. Atya úristen, atya úristen, atya... Yellow, yellow, yellow. Line up single file. Pit road is closed. Sikerült elkerülni? Let pace car by. Na, ez tök jó. Szuper.
Pit road is now open. Mit mondasz? Csere, nem csere? Az elsőt követném. De egyébként amúgy cserére hajlok. Ja. Nagyon is. használtam a gumit így a küzdésbe. Pit boxing 10, 5, 3, 2, 1. Right here. Alright, we're done. Get going, get going. Be mindful, you only have one set of tires remaining. Line up single file. Catch up 8, car. Szia, Rózsa Laci! Nyomjuk neki, nyomjuk neki. Szia, Laci! One lap to green. Line up on the inside. Catch up 15, car. Nagyon hiányoztál, hiányoltunk Hemullal, hogy nem tudtál jönni, vagy nem jöttél. Na mi az? Semmi. Na figyelem. Majd elmondom. Jó, rendben. Hajrá. Get ready, going green. Pace car is in. Green's out, green flag, green flag. 20.37. Outside, too wide. Still there. Stay low. Clear. Ott lesz a crash, figyelj! Yellow, yellow, yellow. Line up single file. Pit road is closed. Pasta 25. Fogd meg, Csabi, fogd meg. 3. Nem sikerült neki. Pasta 6. Ó, basszus, köszi szóltál. Pasta 25. Pasta 19. Szívesen. Pasta 25. Pasta 6. Laci, tudod milyen igazolás fogadunk csak el? Tangab úgyis képet küldjél, az az igazolás. Catch up 1. Pit road is now open. Semmi gond nincsen, Laci. Van ilyen. Majd talán holnap. Én csak hülyeségben mondtam. Persze. Főleg én ne pofázzak, aki el volt tűnve hetekre. Szia Hemul, itt vagy a tükörbe, látlak.
Ja, Szia. a mögöttem lévő nem hitt a betűknek meg a számoknak, nem akart elengedni. Azt mondja, nekem nem mondja meg senki se, hogy mit csináljak. Nagyon nagy hőt kap a gumi az első egy-két körben. Hát nem tudsz mit csinálni, kell menni a tömeggel, mert meglöknek, kilöknek, arrébb raknak. Igen. Ez nem kérdéses, hogy ez így van, de amint kialakul egy kis gap valahol, azonnal el kell kezdeni hűteni és spórolni. One lap till we go green. Line up on the outside. Elvileg jössz mögém. Nem? Mellém, látom. Melléd. Bármi gondolatod van, oszd meg, azt megbótoljuk, jó? Jó, persze, oké. Igyekszünk, Laci, nagyon. Enyém volt a pól. Mármint az első hely nem a csávó. igen. Zárkózz fel, kérlek szépen, kedves penzőlős barátom. Get ready, Nem hátulról don't green. gyorsítunk rá, hanem tisztességgel megyünk. Szépen kérlek, köszönöm. Aki most az első, neki semmi gumia nincs. Pace car is in. Ő majd menni fog hátra. Green. The leader just did a 23.929.18.696. Vigyázz! Inside. Vigyázz! Stay high. Fair. 3 wide. Just stop. Basszus. Inside. 2 wide. Stay high. Megúsztuk. Clear. Próbáltam mutatni neki, hogy nem engedem föl. Zárd fel. $33.261. $30.657. That was your fastest lap of the session. Inside. Hold your line. Still there. Clear inside. Nem jött neki popó. Nem lesz gumi, 3 kör. Elengedtem én is, mert 31.062. olyan Fridli is, mintha nem lenne hónap. Gyere! Igen. Gumit spórolok. 31.024.
31.1. Deleted just did a 31.117. 48 volt, Laci. Kezdésnél most nem tudom, 46 körül lehet. Nehogy kiforgass. Kicsit el kéne kezdeni cipőzni, mert hátulról nyomnak a diniósok. Itt meg előtt nem lehet elmenni, mert 6 szélesben megyünk. Outside. Clear. Car outside. Still there. Still there. Picit nyugodjunk szerintem. Mert elég sok Clear outside. 31.203. Inside. E5. They're inside. Inside. Stay high. Clear, clear. 31.619. Színbarát. Car inside. Basszus. Still there. Stay high. Clear, clear. Car inside. Stay high. Fölcsúszok. Stay high. Stay high. Clear, clear. 31.619. $31.439. $31.421. Deleted just did a 31.34. Outside. Stay low. Hold your line. Elfordultam volna kapó, hogyha az a 8-as nem gatyázik be. Neked. 31.525. Outside. Nullára. Still there. Clear Ezt így outside. szokták, tudjátok, mindenhol. Nullára fölrzász a falra, és akkor hátulról meg vedd el, mert máskülönben 31.512. $31.444.
Inside. Keep high. Still there. Hold your line. Keep high. Clear, clear. 31.592. Inside. Still there. Keep high. Stay high. Still there. Clear, clear. 31.665. Car inside. Clear inside. Car 15 has taken the lead. .479. The leader just did a 31.448. Car outside. Stay low. Clear outside. Car outside. Still there. Clear outside. Car outside. Still there. Clear. Car inside. Hold your line. Clear inside. 31.635. És nézd meg, Csapit meg elengedi öregem. Az a Dallas Ridley 19-es. Outside. Hold your line. Clear outside. Outside. Hold your line. Keep low. Keep low. Clear outside. 32.006. Inside. Still there. Clear, clear. 31.728. Egy ilyen teljesen hóthülye, annyi gumit meg időt el tud venni az embertől, hogy borzasztó. Persze. .541. Elszúrtam a két kanyart, mind a kettőt, az egyiknél túlhúztam, a másodnak túl felengedtem. 31.766. The leader just did a 31.217. 31.717. Car 9 has taken the lead. Remélem így már végigmegyünk. Jó lenne. Akkor meg lehetne vadászni egyet-kettőt.
31.707. Thirty-one point 786. Az előttünk lévőt még meg kéne enni legalább. Ez is legyél pluszos. Na, én most mínuszolok? Aha, Na, hogyha fáját. -5. Az igen. De nyomjad neki, papó. Nyomom neki. Kicsit fékezz meg. Én is úgy csinálom. Hamarabb elveszem a gázt. Már fékezz meg egy picit, sokkal előbb ki lehet gyorsítani. Oké. Egy nagyon-nagyon picit, egy 5%-ot adj neki. Oké. The leader just did a 31.495. 31.92. Lehet az utolsó 3 körben meg kéne próbálni fölül. Kell mozni is már gumim. Nekem még lenne, de Gyere, akkor minimalizáljuk a... Nem, minimalizáljuk a veszteséget. Így is pluszos vagyok már. This is less than optimal. Hopp, én is lefalasztam. Nagyon néztem az előttünk lévőt. 1.707. Right front tire is wearing out. 31.872. Two to go. Megpróbálhatjuk azt, de már kevés kör. Megelőzöm és felszorítom, hogy el tudja alul menni. 1.944. Outside. Clear. White flag, 1 to go. Outside. Clear. 32.006. Car inside.
Vigyázzon, nagyon jön. Keep high. Clear inside. Car outside. Clear. Érzek, engem is beforgat ez a szar szutyogfejű. Á? There's the checkered flag. Bring it on 13. home and így. let's get out of here. Kuplungot kinyomtam, hogy beforogjak, átforogjak. Fucking piece of shit. Ah. Mennyit puszoltál így hemul? Egyet. Oh. És mennyi volt, amikor mögöttem jöttél? 17. Sajnálom. De semmi. Mögöttem lévő forgatott meg, mert ugye felsőivel rágyorsított, aztán Csodálkozok, hogy ez a srác meg tudta nyerni, aki megnyerte. Pit boxing 10. The race is over. 40-50 körös gumikon volt, vagy még több. 5, 3, 2, 1. Right here. All the damage is repairable. melyik volt az? Melyik az a buzi fejű? Hát szerintem ott már csak volt, ott mindenki utas volt, hogy mi ott elkezdtünk forogni. Nem, hát engem meglökött. Tehát, Ja, hogy igen? te mentél, megcsúsztál, rám abban a pillanatban érkezett, mert ugye próbáltam egy picit fölzárni rá, mert jobbról próbált jönni. És ő úgy döntött, hogy hát ő megy. Igazából egyébként, srácok, ez az én hibám volt, vagy tehát, hogy az én rajtam múlott az, hogy én itt megforogtam, megforgattam ott azt a két autót, mert nyilván nem tudtam lent tartani az autót, tehát, hogy csúszott fölfelé itt, amikor gázra kezdtem el lépni, mint látjátok, és ő meg jön lefelé, de hát itt már nem veszem el a gáz, tehát, hogy itt nem veszem. Látom Hemul közben, hogy téged beforgatott vagy a sima 17-es volt? 17-es, ja, Ah. 17-es. Jó, hát És fölzártam rá, úgyhogy Látjátok, milyen furcsa az életfintora, ugye a 12-est ütöm meg, ahogy én csúszok fölfelé a falig, és őt visszaperdíti a 23-as. Hogy látjátok, ő visszarakja egyenesbe, szerencséje volt, nagyon ügyes volt, hogy megfogta az autót. Aztán ugye itt kinyomtam a kuplungot, hogy becsúszszak valahogy a célegyenesbe, és akkor ugye így 23-as is előttem, meg ugye aki Hemult kirakta, ő is megelőz bennünket. Hát figyeljetek, ez van. Lehetett volna jobb is, megmondom őszintén, hogy kirakom itt nektek ide vissza egy kicsit. Szóval, hogy megmondom őszintén, hogy ott valahol éreztem most ebbe a futamba a hibát, hogy túl spóroltam a gumit. Amikor ott elindultunk, és ott jöttem az elejével, és ott egy 4-5 kört, ahogy elmentünk, elkezdtem érezni, hogy a jobb elejét túlmelegítettem. Mert ugyanannál a gázadásnál, meg annál a kigyorsítási pontnál ott már kezdett kifelé menni az autó. Nem láttam, Laci, bocs, vagy bocsánat, srácok, hogy beszakítom a mondandómat, csak pont megláttam, hogy Laci írt, nem láttam, majd meg fogom nézni.
Szóval, hogy ott, mikor éreztem, hogy kicsit túlmelegítettem, ott elkezdtem spórolni egy picikét, vagy hogy megpróbálni visszahűteni, mert ugye volt még hátra valami, nem tudom, 40 kör, vagy 30 pitty kör, és azért elég necces ezen a pályán lenyomni, és ugye ott akkor elmentek a 5. helyről, visszaestem a 13. vagy 14. valami, nem tudom, ilyesmi helyre. És utána igazából azon vesztettem rajta, hogy ott elspóroltam a gumit, és ugye engedtem, hogy hadd menjenek, hogy tudjam egy picit visszahűteni, mert utána ott volt, nem is tudom, 23-as, vagy 17-es, vagy nem tudom ki volt, akit mondott, Hemul Dallas Ridley, vagy Ridley, nem tudom. Ridley. Na, és ott követtem el a hibát, hogy ott megelégettem a gumit. Nagyon meg akartam előzni, ugye ott megjött Csikász Csabi is, és hát nyilván próbálkoztam védeni a pozit ő ellene is, és láttátok milyen, ott teljes mértékben én veszítettem rajta a legtöbbet gumikopás szempontjából, mert vagy 4 körön keresztül próbáltam megelőzni, ugye Csabi megérkezett, Csabit el kellett, hogy engedjem, mert ugye fölülről volt, amikor én alulról próbálkoztam, és ő egyből el tudott neki menni, aztán utána nekem is sikerült megelőznöm, és utána Hemul ugyanúgy egyből el tudott neki jönni, tehát ők kb. Gumifogyás nélkül, vagy túlterhelés nélkül tudták előzni, én meg 4 körön keresztül égettem mögötte a gumit. Úgyhogy most ezen így kicsit ilyen vagy rosszul osztottam be a gumit, az volt a baj. Amúgy én azt gondolom most. Csak ez mindig, tudjátok, ilyen örök dilemma, hogy ha ott elnyomod a gumit, ott elnyomtam volna az 5. helyen, és küldtem volna neki, mint süket a nem tudom mit, akkor meg lehet, hogy nem adja ki a végére. Hallgatlak, Bocs, Hemul. vágok, amíg el nem felejtem, megszerkesztettem a DC-n a meghívó linket, hogy ne újítgassa meg. Ez a meghívó link lesz, úgyhogy ha most kicserél a névjegyekbe, akkor az meg fog maradni. Mert ugye azért is nem tudják a meghívót használni, mert fél óránként változtatta. De így most megosztod a Twitch-re, akkor meg fog maradni. Csak ez így egy info. Már is megosztom. Ha frissíted. És Ott még a végén, ha nem falazod le, akkor meg lett volna az a kék-fehér autó. Azt meg tudtuk volna enni, mert nekem volt még annyi gumim, hogy oda föl tudtam volna szorítani. Tehát mindegy, ott lefalasztod, azt azért is ért minket utóla a 2 mögöttünk lévő. De hát Igen. ez a white flag alatt vannak ilyen dive bombok. Igen, hát ott már a legvégén utolsó kanyarbot már nem akartam elvenni, tehát hogy ott már nem És volt. mentem hátrafel, az késő jutott eszembe, tesó, rakjad lükvercbe, nyomjad neki. Berakom nektek ide akkor azt a linket. Elvileg ez lesz a Discord meghívunk. Most akkor a legfrissebb. Na, hát igen, Laci, ahogy mondja, jöhet a következő, mert én még fogok indulni a 22:30-ason is, az fix. Ezt most kicsit ilyen, sajnálom, ezt így elrontottam, de hát ez van. Én szerintem ma már nem fogok, mert Belgium-Szenegál meccs lesz, de holnap fogok indulni. De nem hiszem, hogy a NIS-be, hanem a sima Cup Series-be. Na és miért nem a NIS-en indulsz? Hát a NIS az nekem nagyon ilyen Mad Max, tehát az... Nem hát tudom. figyelj, ez se sokkal jobb vagy, hogy mondjam, tehát hogy itt a klasszá sem feltétlenül erősebb, de hát te tudod, igazából én nem. Meglátom. Mikor lesz? 9. 9? 9. Na ott van Dallas Ridley, most csak itt így pörgetem még a táblázatot, ugye akivel ott kakaskodtunk, 19. lett, ami a rajtszáma volt, tehát hogy ő is szétégette a gumit, mert ő annyira akarta azt a nyavajásra, se tudom, hanyadik pozícióra közöttünk, 12. vagy nem tudom. Csikás Csabinak viszont gratulálok, ő ügyesen jött nagyon, hogy ott a végén előzött. Ügyes volt. Még ügyes annak ellenére is, hogy megforgatták szegényt. Na, srácok, hát akkor zárjuk le.
Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, remélem, hogy egyébként összességébe véve amúgy tetszett a versenyzés. Amúgy szerintem így a csapat, meg így a brigád itt Split 2-be, szerintem Split 2-be voltunk, igen, így szerintem korrekten ment amúgy. Én amúgy újra élveztem, ezt a pályát nagyon-nagyon szeretem. Ezt az egyet sajnálom, hogy kicsit elrontottam itt ott azt a gumi menedzselést, vagy hogy nem kértem el többet tőle. Nem tudom, Laci, streameljem? Mert ugye az még egy több mint egy fél óra. Hát nem tudom, figyelj. Hát addig beszélgetsz, elmeséled, hogy milyen krémek jók a hüvelygombára, meg ilyen. Jó, figyeljetek, igazából maradhatok is, vagy streamelem szívesen, hogyha van rá igény, meg van hozzá kedvetek. Nagyon szívesen, hát akkor itt lesz most biztos egy, nem tudom, egy pár perc, 10-15 perc ilyen lauf, meg én is szeretnék kicsit felállni, meg inni egy kortyot, meg WC, meg ilyenek. Aztán akkor addig, ha nem gond nektek, akkor itt hagyom a képernyőt, a kamerát azt lezárom. Én addig itt maradok, addig szórakoztatom őket aztán. Jól van, köszi Hemul, köszi. Addig is egyébként, hogyha akik itt vannak, meg itt vagytok, akkor nyugodtan írjatok, beszélgessünk a chaten, hogyha van hozzá kedvetek, meg van valami témátok, vagy kérdésetek, vagy bármi. Aztán akkor addig itt elcseverészünk. Na, akkor én addig lezárom most a kamerámat, WC, iszok, stb. És akkor jövök vissza egy pár perc. Na, jövök vissza, Hemul. Oké. Ki hogyan védekezik így a meleg ellen. Alvás az jó lesz. Mi már most mész aludni? 40 felett, bár én is úgy vagyok, éjfélig fönnmaradok, akkor olyan, mint ha lenyomtam volna egy diszkót körülbelül. Laci, te holnap jössz Nisre? Laci nincs itt elalud. Jövök ám. De akkor kifújunk itt mindenkinek az órát. Én is most még vennék egy futamot, de lehet játszik Belgium, azt meg kell nézni. Hát ez lesz az utolsó meccsük. Hát, mondasz valamit. Amennyire arany csapatnak mondták, meg hogy meg milyen jó válogatott, meg tényleg azért jó játékosok alkotják ahhoz képest. Nem ez látszik a játékukban. Meg hát persze egy olyan edzőt is hoztak Nemzeti 11 élére, aki
aki szerintem a tabletet nem tudja bekapcsolni, azt mondta, hogy ő nem hisz a statisztikáknak, meg a különböző mérőeszközöknek. Ő a régi focit képviseli. Ja, a törzsékeres belgák, azok. A nevükön is lehet hallani. Lukaku. Az tiszta törzsékeres belga, nem? Meg az Onana. De hát jó, mindenhol ez van. Nézd meg a svájciakat, azok is hirtelen mennyi barnította ezért svájcit igazolt hirtelen. Lett anya-apa közös, meg mit tudom én. Kapták az állampolgárságot. Hát ez van, már nemzeti fociba is beleívódott ez az igazolgatások. Na de térjünk vissza NASCAR-hoz. Hát én megkönnyeztem, hogy így az anti mögött mehettem, el se hittem körökön keresztül. Hát mondom, ezt is megéltük. Aztán csak mondta, hogy kopott volt a gumia, érted? Pedig már kezdtem örülni. De ilyen gyors vagyok. Tényleg neked mikor lesz, Laci, a nyári szünet, nyári leállás? Megelőzhettem volna Laci, de hát elmondtam neki azt, hogy nem előzöm meg, mert kármentés legyen. Ő is kevesebb árrétinget bukjon. Én meg az, hogy pluszoltam, már meg voltam elégedve, hát most ez van. Na, visszatértem hozzátok. Pont mondtam a Lacinak, így komolyan mondom, pár könycseppet elmorzsoltam. Mondom, itt vagyok az anti mögött, basszus. Nagyon ügyes Így nyomom, voltál. érted? Aztán Nagyon csak ügyes neked voltál. volt kopott a gumid, nem én voltam a gyors. Dehogy nem, ne viccelj. De jó kirakott volna. Egyébként azért nem mertem megelőzni, mert láttam, hogy így már kezdett blokkolgatni. Azt mondja, ez a köcsög. Nem engedlek el, papó. Így van, így van. Te betetted volna, azt tudom, Laci, mert te ilyen kis berakós vagy. Laci, az... Remélem most a következőn a top splitbe kerülök. Általában ilyenkor már kevesebben szoktak lenni, mint ezen a 20-30-ason, ez ilyen különleges időpont. Szerintem én holnap jövök a 18-30-asra, meg akkor megyünk egy 9-eset. Aha, oké. 18-30 lesz a bemelegítő. Jó, oké, benne vagyok. Szerintem én is jövök, tehát ugyanígy 18-30-ason akkor megpróbálunk elindulni, én is ott leszek, és akkor a 9 órásin is megpróbálunk menni egy jó futamot. Jó. Hát figyelj, neked akkor a következő futamra good luck. Köszi, Hemul. Legalább egy első hely, aztán holnap folytatjuk. Jól van, oké. Neked meg jó Jó? pihenést, meg jó meccsnézést. Oké, köszi. Nektek is majd jó pihenést. Na, Cső, szia cső. Laci, tőled is elköszönök a nézőktől. További jó szórakozást, nézzétek, trukkoljatok az Antinak. Aztán holnap jövök. Hellóztok, sziasztok! Szia, Hemul, várunk. És akkor fogod majd beszerezni az új bázist, meg a kormányperecet, Laci? Vagy akkor szét akarod magadat farmolni? És Laci válaszol, képzeljétek el, fiúk, lányok, hogy ma bezsákoltam a
Dallara IR18-at. Ha az valakinek nem mond semmit, akkor hát, hogyha úgy mond valamit, hogy az IndyCar-nak a csúcsautóját, és tervezem, remélem én is, Laci, és tervezem, hogy a héten elindulok, mert az IndyCar-ban, ugyanúgy, mint itt a Cup Series-ben, van ugyanilyen, mint a NIS C kategóriában, egy ilyen versenysorozat, az a neve, hogy meglepő módon, hogy IndyCar Series, és kedvet kaptam hozzá, hogy kipróbáljam, és egészen megtetszett, meg nem beszélve róla, hogy szeretném azért egy picit így a formula autós értékelésemet is kicsit vinni, vagy az is érdekel, a formula autózás, viszont én, amit eddig láttam, hogy ami van szintén a formula kategóriában, mint Forma 1-es autó, az nem igazán népszerű. És remélem, hogy az IndyCar az egy picit népszerűbb lesz, és szeretnék elindulni ezeken a futamokon, de csak ami majd ilyen épített pályán vagy utcai pályán fog menni, mert a formula licencet szeretném ezzel boostolni, mert nekem az ovál versenyzés az a NASCAR, úgyhogy ez a cél, vagy ez most az új cél, meg terv, és szerencsére olyan időpontban van, képzeljétek el, ez az indikáros futam, ami tök jól kijön, hogyha éppen nincsen endurance hosszú távú futam, mert minden szombaton este 8 órakor indul ez hát nevezzük, nem is tudom, mint a NIS, nem tudom most, hogy ott azt milyen ilyen rövidítéssel lehetne illetni, úgyhogy most szombaton szerintem be is fogok erre ülni, mert ugye péntek holnap nisezünk, pénteken meg IS-ezünk, itt ugye Chicago-Landen, és most a hétvégén nem lesz endurance futam, úgyhogy majd szombaton este jövök nektek egy ilyen indikás futammal, már elkészítettem hozzá az ilyen kis overlayeket, meg minden ilyen muzsikát alá a becsekkoláshoz, meg a kicsekkoláshoz, úgyhogy remélem, hogy élvezni fogjátok, és nagyon kíváncsi vagyok, hogy a NASCAR mellett az IndyCar az amúgy így a nézőközönség keretein belül, vagy a nézőközönség között népszerűbb, vagy nem. Úgyhogy ezzel fogok jönni, és Mid-Ohio pálya lesz most ezen a héten az IndyCarban, úgyhogy ott fogunk menni. Meg majd gyakorolni fogok egyébként igen, ez érdekes, jó pálya. Már most mentem rajta egy néhány kört, maga az autó nagyon erős egyébként, ahhoz mérten, hogy mondjuk például nekem nincs még meg a toppos formula autó, csak a B kategóriás is, hát nyilván ahhoz képest ez az IR18 és az erősebb, oda kell rá figyelni, de meg lehetősen kezes egyébként. Úgyhogy még majd utána fogok járni annak, hogy hogyan kell tudjátok az ilyen motormódokat bebindolni, meg az ilyen egyéb, az a push to pass, vagy mi a túró, amikor tudjátok, odaad minden elektromos rásegítést is, akkor tudsz úgymond előzni egyenesbe, hogy extra sebességet kapsz. Ezeket majd még kikeresgetem és beállítom a kormányra. De ma mentem vele néhány kört, fogalmam sincs, hogy milyen idők vannak, meg milyen időket tudnak, és hát természetesen nem fogok, meg nem akarok előfizetni egy újabb ilyen setup shopos IndyCar setupra, úgyhogy az alapértelmezettekkel fogok menni, úgyhogy az meg abból a szempontból szerintem még érdekesebb lesz, vagy érdekesebb lehet számotokra, hogyha valaki például csak kacérkodik úgy ezzel a gondolattal, mint ahogyan én is, hogy mire lehetsz képes, vagy meg tudod nézni, meg tudjuk nézni, hogy mire vagyok képes a Basic iRacing által adott setuppal, és akkor akár, hogyha ti is kedvet kaptok, akkor ti is meg tudjátok nézni, hiszen az mindenki számára ingyenesen elérhető, hogyha megvan a pálya, meg az autó, úgyhogy remélem, hogy majd tetszeni fog,
semmilyen, és ez ugyanaz a kategóriába fog tartozni, mint amiben a dörtoválos szereplést, vagy dörtoválos szériát szánom, hogy semmi nyomás, semmi elvárás, majd valahova bekvalizunk, aztán megyünk, megpróbálunk túlélni, végigérni a futamon, és kb. Ennyi, aztán majd ott leszünk, ahol leszünk, tehát, hogy itt ebben nem lesz semmilyen ilyen jellegű elvárás, meg majd még a hétvégén fogok gyakorolni a GT3-ban is, mert ott pedig jövő hétvégén lesz a Spa 24 órás verseny, ahol a múltkorihoz hasonlóan Tibivel, Bogár Ádámmal és Perger Balázsral fogok indulni, az csak tisztán GT3-as futam lesz, úgyhogy ez nem multiklassz. Hát ezt egyrésztről azt mondom, hogy szerencse, másrésztről meg nem, tehát egyik szemem sír a másik nevet. Ugye abból a szempontból, hogy a gyorsabb autókat nem kell úgymond elengedgetni körről körre és nagyon figyelni, de viszont én nekem az egyunasz futamnak ez a savaborsa, hogyha multiklasszról van szó, és erre is figyelni kell, mert ugye ez nagyon nagy mértékben megnehezíti mind a lassúbb, mind pedig a gyorsabb kategóriának a versenyzését is. Úgyhogy kíváncsi leszek, nekem egyébként az épített pályák, vagy az ilyen versenypályák közül Spa az egyik kedvencem, és ha visszaemlékeztek a 24 órás MotoGP-nek a végén, mondta Tibi, hogyha annyi 200 forintosa lenne, ahány kört teljesített már Spában, akkor minden csapattagnak fizetést tudna kb. Adni. Na hát lehet, hogy én annyit nem teljesítettem, mint ő, de nagyon sokat teljesítettem, és nem csak itt az iRacingben, hanem más szimulátorjátékokban is, úgyhogy én ezt kifejezetten szeretem, kifejezetten technikás pálya szerintem, úgyhogy nagyon remélem, hogy jól fogunk tudni ott is szerepelni, hasonlóképpen, mint MotoGP-ben, úgyhogy majd arra is a hétvégén még gyakorlok, mert a fiúk már megnézegették, meg kiválasztották az autóbeállítást, amivel fogunk menni, melyik setup shopnak a beállításával fogunk vezetni, úgyhogy oda majd nekem is fel kell készülni, meg majd meg fogom nézni, hogy a fiúk milyen köröket tudnak futni, meg én majd milyen köröket tudok futni, meg hogyan kellene azzal a setuppal azt a Mercedes AMG GT3-at Evo-t vezetni, úgyhogy ilyen dolgok lesznek most a hétvégén. És még az is elképzelhetőnek tartom, majd meglátjuk, hogy a holnapi NIS futam mennyire fog jól sikerülni, hogy majd még a vasárnapon is el fogok indulni, és pusztán csak azért farmolok most ennyire, vagy erőltetem most ennyire, mert azért tudjátok, hogy az előző pályákon, meg előző hetekben azért nem volt ilyen sok, vagy nem mentem ilyen sokat, hogy napi 3-at, mert Chicagoland, ahogy mondtam, a kedvenc pályáim közé tartozik, és úgy érzem, hogy egészen jól is tudok rajta menni. Úgyhogy ebből kifolyólag hajtom most úgymond az iRatinget, meg a versenyzést, hogy minél többet tudjak gyűjteni, hogy majd úgymond legyen miből visszabukni, mert hát most azt teljesen objektíven lehet látni, vagy tudom én azt magamról, vagy így van annyi önkritikám, tudjátok, hogy nem tartok még ott a versenyzésben, vagy nem gondolom, hogy tartok még ott a versenyzésben, hogy ilyen 3500, 600, 700, nem tudom, értékeléssel rendelkezzek, mert mint láttátok most a Split 2-be is úgymond mondhatjuk azt, hogy kifújták az orromat, és ugye bukó volt, úgyhogy azért gyűjtögetni kell még, meg még fejlődni, meg erősödni kell, de most azt kell, hogy mondjam, hogy kifejezetten egyébként élvezem ezt a pályát, meg most élvezem a versenyzést, mert úgy érzem, hogy tudjátok, szeretem a pályát, úgy érzem, hogy jól tudok menni, jól tudom a gumit spórolni, jó a tempó, és most kifejezetten nagy kihívást nyújt, vagy ad a pálya, hogy ilyen borzasztóan forró. Majd a Nisen ott kicsit másabb lesz a lányzónak a fekvése, mert ott legalább egy 20 fokkal hűvösebb aszfalton fogunk versenyezni a versenyzőtársakkal, és még az IIS-t azt hiszem nem tudjuk, de majd utána fogok neki bogarászni, mert lehet, hogy már megcsinálták a sessiont és tesztszervert, lehet ilyen, tudjátok, saját magunknak hoztolt tesztszervert készíteni, és akkor
azon meg lehet nézni, hogy milyen pályahőmérsékletekkel fogunk bírni. Ezt majd lehet, hogy holnap meg fogom nézni, és megnézem, hogy a gyakorlásokon elkészített autóbeállításaim közül melyik fog a legjobban muzsikálni azon a pályahőmérsékleten. Úgyhogy nem tudom, kb. Most ilyen elmondtam mindent így, ami a fejembe volt. Így egyrészt a héttel kapcsolatban is, meg így a terveimmel kapcsolatban is. Fogok nektek, nem tudom, hogy azt ismeritek-e, vagy szoktál bárki nézegetni, majd feltöltöm még a hátralévő napokra azt a schedule-t, tehát az ilyen ütemezést, amiben majd esetleg vissza tudjátok nézni, hogy mikor leszek adásban, vagy le tudjátok csekkolni, hogy mikor leszek adásban. De hát most nagyjából elmondtam. De nyilván hát van, aki nincs itt most, és akkor ő meg nem hallja, úgyhogy ott is majd meg tudjátok ezt nézni. Nem tudom, itt a jelenlévő 3 néző közül, ha valaki érez magában valami témát, akkor nyugodtan dobja fel, mert még van 15 percünk addig, míg elkezdődik a futam, és most nem is fogok belépni már a szerverre, mert hát nagyon sok kört mentem már most itt a héten, úgyhogy igazából fölösleges, hogy koptassam az aszfaltot, még ha virtuálisan is, úgyhogy nagyon szívesen válaszolok a kérdésetekre, vagy hogyha van bárkinek bármilyen téma, akkor dobjátok nyugodtan. Iszok egy kortyot, addig behajtom a kamerámat, ne haragudjatok. Igazából, Laci, majd holnap leszedem. Már most nem akarom megvariálni és megbontani itt az eddig felállított megszokást, mert azt ki kell próbálni, tudod te is, tehát hogy azzal azért legalább egy ilyen 30-40 körös etapot el kell menni, hogy mozog az autó, meg hogy fogyasztja a gumit, meg középtávon, meg hosszú távon hogyan rotál a kanyar középen az autó. De meg fogom mindenféleképpen nézni, meg főleg, hogyha kifejezetten a nisre érkezett ez a variálás, akkor mindenféleképpen ki fogom próbálni, és össze fogom majd vetni az én átkonfigolt beállításommal, hogy Conti jobbat tudott-e, ami mármint itt az én vezetési stílusomhoz passzolóan jobbat tudott-e csinálni. Na, tök jó, szuper. Megnézzük, nagyon kíváncsi vagyok, hogy majd mi lesz, majd beszámolok nektek róla a holnapi futamon, vagy a futam előtt a nisen, hogy mit tapasztaltam ezzel kapcsolatban. És akkor, hogyha esetleg bárki kontizik, még itt a nézők vagy az érdeklődők közül, akkor hát, hogyha egyel közelebb tud lépni a megoldáshoz, hogy ő is tudjon ebben fejlődni. Nem tudom, gondolkodom most, hogy milyen témát tudnék nektek fölhozni itt ebben a pár percben még, amit várakozunk a verseny indulásáig. Nem tudom. Jó, oké, rendben van, ez egy jó téma, köszi, Laci. Hát kezdeném akkor így az elejéről, hogy amikor elkezdtem játszani, akkor mármint így a szimulátorozással, ezt is boncolgattuk már korábban, de így akkor így a kb. Az elejéről, hogy így van itt egy ilyen baráti társaságom, a Maros Geri, akit láttok az én kameraképen mellett jobbkész felől, ő nekem a kollégám.
és amikor a munkahelyen mi megismerkedtünk, akkor így, ahogy szó-szót követett, akkor kiderült, hogy ő is szimulátorozik, és hogy mivel játszik, akkor én még már ezelőtt, mielőtt ez ugye kiderült, és így kiderült, hogy ő is szimulátorozik, van nekem egy nagyon jó barátom, Saxon Roland, ő is itt van velünk a csapatban, csak ő így ilyen ezekben az időszakokban, amikor mi versenyzünk így esténként, ő nem igazán tud játszani a munkája miatt, és mi ketten közösen nagyon jóba vagyunk, és ő is nagyon szeret játszani. És ő megunta az FPS játékot, amit játszott korábban, nagyon komoly szinten, e-sport szinten, de viszont szeretett volna mindenféleképpen valamit játszani, és akkor én bedobtam neki, hogy szimulátorozzunk. És hogy mit, mi, mert hány méter, hát a legkézenfekvő volt, és biztosan nagyon sokan ismeritek, hogy az Assetto Corsa Competition-nel kezdtünk el játszani, aztán utána, amikor Maros Gerivel megismerkedtem, és ugye mi is szóba legyettünk, akkor ugye kiderült, hogy ő meg iRacingezik, és hát én azt tudtam, mert korábban már próbáltam, de még csak PC-n, de kontrollerrel játszottam itt az iRacingben. Tehát ismertem, és tudtam, hogy hát azt mondják, hogy ez a legjobb szimulátor, ami fizikát tekintve a legjobb. Nyilván vannak hiányosságai, de fizikát tekintve a legjobbak közé tartozik. Na és akkor Rollival megbeszéltem, hogy akkor szimulátorozunk, és ő is benne volt, és akkor legeslegelsőnek én egy ilyen Thrustmaster T150-eset vásároltam, azzal kezdtem el játszani, és hát gondolom, mint a legtöbb őtök, az asztalra fő volt csavarva, és ennyi kész. Aztán ez a Rolli barátom úgy kezdett ebbe a játékba bele, hogy egyből egy Fanatec Direct Drive-os kormányszettet vásárolt, és nem sok idő tellett bele, és vásárolt hozzá Fanatec riget, ülést, egyéb ilyen dolgokat, aztán később monitortartó, pedál, ilyen pedál, olyan pedál, stb. És hát úgy volt, hogy nekem ez a kis egyszerű szettem volt, kis belépő szettem, viszont ugye együtt rakosgattuk össze nála ezeket a cuccokat, és hát nekem is nagyon megtetszett, de én is nagyon szerettem volna egy ilyen riget. Na és elkezdtem utána járni, viszont a rig vásárlásnál én úgy voltam, hogy az árérték arányban a legjobbat szerettem volna vásárolni, mert hát azért biztosan tudjátok sokan, hogy elég borsos ára van azért a felszereléseknek is, hát azért így magyar viszonylatban nem biztos, hogy ki tudsz adni úgy hirtelen a zsebedből, nem tudom, 2000-3000 eurót, hogy monitorostól, PC-stől, pedál, kormány, egyéb minden bazárral bevásároljál egy ilyen komoly cuccot. Úgyhogy én is így szépen apránként elkezdtem nézelődni, meg okoskodni, és én amit találtam, és amivel játszok, maga kezdeném akkor a riggel, az a lengyelektől rendeltem, és itt láthatjátok, ha arrébb dőlök, ez a márka, ez a Husaro márkára, vagy márkanévre hallgat, és nekem ez azért tetszett meg nagyon, mert ennek a szettnek az ára, vagy az alja, ez a Bosch profilos, amit Bosch profilból van, mint ami a legdrágább cuccoknak a teljes vázat képezi. És a felépítmény rajta, a kormánybázistartó, a váltótartó, az pedig cső, egyszolos ilyen porfestett csőből van összerakva. És én úgy találtam, hogy és a komplett setben, amit én annó, nem tudom most mennyi az ára, én annó azt 280 000 forintért vásároltam teljesen újonnan, úgy, hogy ez a hát ilyen homológra hasonlító ülés volt benne, húzható, vagy ez tehát hogy a magassághoz pozícionálható, nem fixen lecsavarozott ülésállító konzollal, pedáltartó konzollal, amit lehet dönteni függőleges irányban, és magával a kormány bázistartó állvánnyal, ami mindenféle ilyen bázishoz meg izéhez jó volt, tehát én simán fel tudtam rá szerelni az annó még a Thrustmaster-es kormányomat, és ezzel kezdtem eljátszani. Aztán nem sokára vásároltam hozzá és szerintem ez is baromi jó árban van, 30 000 forintért, egy ilyen különálló, az csőváz az egész, monitortartót.
Viszont ennek az egy hátránya van, hogy egy monitort lehet rá feltenni. És én nekem akkor már fix volt, hogy én 3 monitoros setuppal szeretnék játszani, mert ez a Roli barátom közben vásárolt VR szemüveget, széles monitor, stb. De nekem a széles monitor is az 2 darab 27-szoros monitor szélességének felelt meg. Talán van szélesebb monitor is, nem tudom pontosan, de én szerettem volna, tudjátok, hogyha mind a 3 tükröt látom meg az új, tehát hogy én nekem a 3 monitoros setup volt az álmom. És ez a hozzátartozó gyári állvány, ez nem tette lehetővé azt, hogy feltegyem alapvetően a 3 monitoros setupot, úgyhogy ez egy ilyen barkács házi megoldás, házi építés, mégpedig az, hogy olyan monitor tartó konzolt vásároltam, amit tudjátok, az asztalra föl lehet csavarozni, egy ilyen rúd-cső állványt, és azon egy 1 szolos csőbefogatású hát ilyen csőszorítós kar állvány van, amire szintén tudjátok a vezacsatlakozós minden túró van hozzá, és akkor az lett a megoldás, hogy 2 ilyen függőleges csővázon áll maga egy ilyen közép állvány, amire egyébként ez a TV állvány kvázi, vagy egy monitoros állvány, és akkor erre a 2 álló csőre rá tudtam szerelni ezt a 2 kart, és akkor ez így tartja úgymond nekem a 3 monitoros setupot. Aztán utána készítettem hozzá szintén házilag, vagy gyárilag, vagy házilag egy ilyen PC tartóállványt hátulra, mert ugye lent volt oldalt a PC-m, és a kábelezés az nem volt szép, meg nem tudtam szépen megoldani, és ez is zavart, és akkor úgy lett megoldva, hogy ez a bázistartó állványomat kifúrtam, és akkor abba lecsavaroztam 2 darab ilyen csövet, amire föl tudtam tenni, ez beletállítva, milyen széles a gépházam, így néz ki most is, akkor így a középső monitorom mögött van a PC-m, és akkor ott jobban kap levegőt, nem úgy hűt, stb. Aztán ez maga az állvány, meg a cockpit, ugye, amiben ülök. A bázisom, ugye mondtam, a Thrustmasterrel kezdtem, a gyári Thrustmaster pedáljával. És ahogy játszottam, nyilván szerettem volna fejlődni, és akkor hát olvasgattam, aztán az volt a következő lépcsőfok, hogy vásároltam egy Fanatec V2-es, vagy V3-as pedált, nem tudom, azt látjátok a pedál kamerámból, hogy melyik ez, most nem akarok butaságot mondani. Szóval megvásároltam azt, hogy ez egy lódcellás pedál, és mindezt azért vásároltam meg, mert a Roli barátom, ő is egy ilyen, ugye a Fanatec cucca van, és ezt a Fanatec pedált vásárolta meg az ő cuccához, hogy a Fanatec bázis, stb. Ez jó legyen. És én azt próbáltam, nekem ez a pedál nagyon tetszett, aztán utána már kevésbé voltam vele kibékülve, na mindegy, 100 szónak is egy a vége, gőzöm nem volt arról, hogy mit jelent az, hogy lódcellás, hogy kell ezzel fékezni, mit kell csinálni, hogy kell állítani, semmit nem tudtam róla, és azért vásároltam egy ugyanilyen Fanateket, mint ami Rolinak is volt, hogy egymásnak hátra tudunk ebbe segíteni, hogy ő is irodalmazik, ő is olvasgat, én is olvasgatok, ő is próbálgat, állítgatja ide-oda, én is, és akkor hát, hogyha kijön belőle valami. Na, úgyhogy ez a pedálom van még most is, ezzel játszok, de szeretném ezt a pedált lecserélni egy SimLab XP1-esre. Innen a csapatból Hemul, Laci is ezzel a pedállal megy, és sőt Tibi is, és még innen a Magyar Brigádból, ha jól tudom, akkor a Rós Andris is, ugye, aki itt a Magyarországon úgy gondoljuk, vagy azt mondjuk, hogy a legjobb NASCAR-os srác, és mindenkitől csak azt hallottam, hogy nagyon-nagyon atomkirály pedál, úgyhogy majd arra szeretném, most az lesz a következő fejlesztésem, és hát a bázisom, az pedig és akkor bocsánat, még itt visszacsatolok a pedálra, tehát hogy akkor úgy mentem utána egy darabig, hogy a Thrustmaster kormánnyal, ugye az egy szíjas kormány, és ugye a lódcelles pedál külön be volt kötve a PC-mbe. És hát a következő fejlesztés az volt, hogy szerettem volna mindenféleképpen egy direct drive-os kormányt, mert ugye sokkal jobb a visszacsatolása, sőt nem voltam megelégedve a Thrustmaster kormányommal, mert én szeretem, hogyha erős a kormány is, nagyon agresszív a visszacsatolás, és az, hogyha föl volt véve a force feedback, akkor nagyon hamar elmelegedett, és hogyha elmelegedett, akkor visszavette az erőt.
és utána már tudjátok, így nyúlt a kormány össze-vissza, és akkor úgy már nem tudtam annyira pontosan vezetni, úgyhogy beruháztam egy Simagic Evo 12 Nm-es kormányba. Nagyon meg vagyok vele elégedve, nagyon jól működik, nagyon szeretem, és mivel ez időtájt alakult az ki, hogy itt Laciékkal, Hemullal, Krisszel összehozott a szerencse, ezért a setupot azt már úgy állítottam össze, hogy a kerekkormányos, amit már sokszor láthattatok, illetve vásároltam még hozzá szintén egy Simagic szekvenciális váltót, hogy még inkább a feelinget hozza, amit a NASCAR-os vezetés tesz lehetővé. És akkor ezzel mentem, meg ezzel megyek. Egyébként a kormányom az egy ilyen teljesen szabványméretű, bármilyen éles versenyautóval is beszerelhető kerek, hát ilyen nem, hogy mondják ezt, Alcantara bevonat, hanem valamilyen ahhoz hasonlító műbőr kesztyűs kormány, és az egy olyan 6 lukú szabvány csatlakozója van, mint amilyen, vagyis pontosabban a Simagicnek van ugyanolyan 6 lukú quick release szabvány csatlakozója, ami ezekkel a kormányokkal jó, úgyhogy az simán össze lett pattintva, és ugye azzal vezetek, kerekkormánnyal, és ezt követően nem sokkal később jött az, hogy akkor endurance-ozni is fogunk itt a csapattal, és akkor beruháztam erre azt hiszem GT Evo, vagy GT Neo, már nem tudom pontosan mi a pontos neve ennek a Simagic kormánynak, természetesen ez egy Perec kormány, ezzel is nagyon meg vagyok elégedve, rengeteg tekerő, meg egyéb bizgentyű van rajta, maximális mértékben kielégíti az igényeimet, úgyhogy én ezzel a setup-pal versenyzek jelen pillanatban. Remélem, hogy kielégítő volt számotokra így a dolog. Összességében véve lehet, hogy így egy gondolatot akarok visszacsatolni, hogy egy ilyen Bosch profilos, szuper strapabíró, merev váz az lehet, hogy merevebb, de én ezt ahogy lehúztam, meg ahogy le van csavarozva, nekem ez egyetlen egyszer nem mozdult még meg alattam. Én 75-80 kg körül mozgok, az ülés egy picit egyébként nagy nekem, ez amit adott hozzá gyárilag a húzáró, mert szerintem ez egy XL-es méretű ülés, mert a leírásban az volt, hogy 120 kg-ig használható, tehát valószínűsítem, hogy ez egy XL-es méretű ülés, nekem valószínűleg egy L-es méretű bőségesen elég lenne. Ez is majd egy ilyen középtávon cél, hogy lecserélem az ülésemet, és mondjuk nem tudom, egy ilyen Recaro-ra, vagy valami Sparco-ra, vagy valami ilyesmire, ami méretben jobban megfelel. Top split gyerekek, hú, de örülök. Közben tölt befelé már a hadom. Szóval így ez van, tehát a pedál és az ülés van még így középtávon. Nyilván elsőnek a pedál, aztán majd pedig az ülés lesz, ami ki lesz még frissítve a setupon, és akkor ezt így kb. Véglegesnek tekintem. Még ilyen extra feature-ök, amik esetleg érdekesek lehetnek, a streamelés és a játékhoz, mert ugye, hogy a pit kiállások kapcsán fontos, hogy állítgassuk az autónak a paramétereit. 24-es rajtszám, 27-ből az nagyon jó lesz. Állítgassuk a paramétereit, én vásároltam egy Stream Decket, ezt a Elgato márkájú Stream Decket, nagyon meg vagyok vele elégedve. Aki gondolkodik ilyenen, akár streamelés, vagy csak tényleg amiatt, hogy például ezeket az ilyen különböző beállításokat, ha kormányra nem tudja kitenni, mert ugye én nekem a kerekkormányomon semmilyen gomb, extra gomb nincsen, nagyon ajánlom, az iRacinghez van ilyen direkt Elgatós extension kiegészítő,
kb. Mindent be tudsz rajta állítani, nekem is erre van felállítva az összes különböző streamerős platformom, az összes iRacing-es ilyen HUD beállításom, minden forintot megért, nagyon-nagyon tetszik. Úgyhogy ha valaki ilyenen gondolkodik, én csak ajánlani tudom, ez nekem itt szintén egy ilyen, megmondom őszintén, Temuról rendeltem, nem tudom nektek most megmutatni, ami szintén egy ilyen csővázas felfogatású konzollal, minden irányba állítható a maga a kar, egyébként egy tablet tartó, és ebbe van belefogatva nekem is, ide a középső monitoromnak az aljára föl van téve. Kb. Úgy képzeljétek el, mint mikor néztek egy onboard kamerát egy GT3-as futamban, és tudjátok, nekik is ott vannak ilyen különböző gombok, kapcsolók, meg tekerők, meg egyéb bazár. Na körülbelül úgy képzeljétek el, nekem is ugyanúgy néz ki itt ez a Stream Deck, és még egy ilyen extra. Én nem terhelem, meg nem is nagyon tudom szerintem már tovább terhelne a videókártyámat azzal, hogy még egy extra monitort feltegyek a stream visszacsatolás, vagy ilyen control monitornak, meg egyéb ilyen dolgoknak, úgyhogy van még egy ugyanilyen minden irányba állítható csővázra fölszerelhetős tablettartom, és abban egy régi Lenovo tablet van feltéve, és azon nézem a chatet, és azon látom úgymond a visszacsatolást, úgyhogy nekem így áll össze a setupom, és elmondtam nektek ától zéig mindent. Na, akkor gyertek be hozzám az onboard kamerámra, gyorsan beállítunk egy kvalifikációra szánt beállítást, és megnézem, hogy hány fokos a pályánk, bocsánat, rossz gomb, 47, hát ez nem meglepetés, akkor ugyanazt a beállítást fogjuk alkalmazni, mint az előbb, és repülünk is kifelé a pályára. Így igaz, nagyszerű, és elfogadjuk, leszem a kis szervizelős monitor vagy képet, és akkor ellőjük a vasat. Green flag. Here comes your first time lap. One more lap. 30.234. Checker flags out. Majdnem szinte ugyanazt a kört sikerült megfutni pár tized különbséggel. Köszönöm szépen, Laci, igyekszem. Na, 11. helyre sikerült bekvalizni, egyébként amúgy a stop splitben szerintem annyira nem vészesen rossz. De hát ez még lehet, hogy majd potyogunk hátrébb, mert azért van még 1 perc 45 hátra. The officials don't like the way you're driving. Your lap times will be deleted until you reset the car and try again.
Pit boxing 5, 3, 1. Right here. Na. Akkor betöltjük a versenyzésre szánt beállításokat, és akkor várjuk a rajtot. Majdnem Charlotte-ot töltöttem be, az nem biztos, hogy jó lett volna. Így, ide-vissza, és akkor kész is vagyunk. Na nézzük akkor, hogy esünk-e még hátrébb. Lehet, hogy azt nem vettem le, és buta voltam. De levettem. Jó, szuper, jó. Na. Az egyes számú pilóta, ő be tudott menni 29-be, az hatalmas grat. Azért örültem egyébként kifejezetten nagyon most, hogy a 10-30-ason figyelj már, Laci, a Bob Fitzpatrick Jr. az is a James meg a Cole Fitzpatricknak a rokonságába tartozik? Jó sok Fitzpatrick játszik. Szóval azért örültem nagyon a Top Splitnek, mert tegnap, ahogy mondtam, a 10-30-ason nagyon-nagyon jó futamot sikerült futni, amit majd mondtam, hogy meg is fogok osztani. Holnap igyekszem elkészíteni, és akkor föltölteni, és meg tudjátok nézni. Nem tudod. Jó, semmi gond. És mit is akartam még ezt hozzátenni, hogy amire kifejezetten örülök, látjátok 24-es a rajtszámom, vagy a 24. kiemelt vagyok 26-ból, úgyhogy kb. Hogyha ilyen 15. környékét be tudom hozni a vasat, vagy top 15 környékébe, akkor tuti, hogy pluszolni fogok. Úgyhogy semmiféleképpen nem fogom elkapkodni a versenyt. One lap till we go green. És a másik, Line up on the outside. You'll have amiben... to stop for more fuel before the race is over. Pit road is closed. Na, látjátok, The estimated SOF is 4057. a mérnökön beleszól a szavamba. Szóval, There are a lot of points on the table. Be smart and get a good finish. Szóval, hogy tegnap is nagyon-nagyon fair volt a mezőny Still végig, waiting on és 2 nagyon, cars to grid. nagyon tisztelettudóan bántunk egymással, úgyhogy remélem ez most is így lesz. Úgyhogy szurkoljatok. Waiting on the final car to grid. You have 3 additional sets of tyres for this race. Be smooth and have a good run. One lap to green. Meg egyébként alapvetően mindig boldogsággal tölt el, amikor ilyen komoly mezőnyben tudok versenyezni. Na, hát akkor Get ready. Going green. Csapó 2. Itt egy streamen belül.
Köszönöm úr. Pace car is in. Green's out. Green flag. Green flag. Inside. Still there. 3 wide. Good stop. Inside. 2 wide. 3 wide. Good stop. Hold your line. Hold your line. Inside. 2 wide. Stay high. Stay high. Hold your line. They're inside. 38.86. Jól ütik velük ott egymást elől. 31.063. Inside. Keep high. Keep high. They're inside. .955. That was your fastest lap of the session. .31.002. Inside. Keep high. Clear, clear. Inside. Still there. Still there. Hold your line. Keep high. Clear, clear. 30.935. That was your fastest lap of the session. Car outside. Keep low. Keep low. Clear outside. .31.255. The leader just did a 30.825. .31.263. Bocsánat. .31.194. .31.242.
31.402. Thirty-one point five three. Deleted just did a 31.27, 31.488. Mindenki spórol. Spórolgat. Thirty-one point four nine four. Thirty-one point three two one. Car inside. Still there. Clear, clear. Thirty-one point two nine eight. Thirty-one point four three six. Thirty-one point four nine eight. Deleted just did a 31.489, 31.608. Car outside. Clear outside. Car inside. Hold your line. Stay high. Clear inside. Thirty-one point eight three eight. Car outside. Keep low.
Stay low. Hold your line. Still there. Clear. 31.605. One point 741. Hoppa. 31.667. One point 583. The leader just did a 31.548, 31.52. Egyáltalán az elsővel pontosan megegyező köridőket futunk. One point 618. Car 5 has taken the lead. Most a levegő nagyon-nagyon megnehezíti a dolgomat. One point 712. One point 798. Car outside. Clear. Yellow, yellow, yellow. Line up single file. Pit road is closed. Let the 11 car by. Pit road is now open. Pasta 20. Ka.
Let the 11 car by. Tizenegyesnek jönnie kellene. Be tudjunk menni a pitre. Meg egy kicsit nyomni is kellett volna. Pit box in 10, 5, 3, 2, 1. Right here. All clear, punch it. Line up single file. One lap to green. Line up on the inside. Catch south 20. 2, car. Get ready, going green. Pace car is in. Green flag, green flag. The leader just did a 22.77. Car outside. Clear. 14.431. Outside. Keep low. Clear. .543. .1.005. The car in P1 just set the fastest lap. 30.323. Outside. Still there. Hold your line. Still there.
Still there. Clear outside. 30.955. Fueling up now should get us to the finish. .063. .018. The leader just did a 30.818. .124. .265. Inside. Still there. Clear inside. .1.081. .1.235. .1.449. .31.457. The leader just did a 31.267. .1.423.
31.283. Thirty-one point three seven five. Thirty-one point four nine three. Thirty-one point three one eight. Deleted just did a 31.307, 31.407. Thirty-one point five nine two outside. Hold your line. Clear. Cross flag halfway to the finish. 31.409. You're in the top 20. Thirty-one point five one seven. Thirty-one point five one nine. Thirty-one point six two four.
The leader just did a 31.443, 31.503. Thirty-one point six three five. Thirty-one point five nine one. Car outside. Clear outside. Thirty-one point eight two six. Clear outside. Thirty-one point seven eight. Outside. Still there. Hold your line. Still there. Clear outside. Car outside. Hold your line. Nagyon nehéz Stay őket low. megelőzni. Clear. 32.041. Úgyis a gumijárványban vagyok. Csak most nem szeretném, tudjátok, széttolni a gumit. Itt ezekkel a csatákkal. Picit türelmesen Outside. Still there. Clear. The leader just did a 31.515, 31.645. Car inside, still there. Stay high. Keep high. Hold your line. Keep high. Clear, clear. 31.832. Car outside. Still there. Hold your line. Clear outside. Thirty-one point eight eight six. Thirty-one point six four six.
outside. Clear. 31.771. Inside. Hát ez a 23-as még ide Stay freewire high. annyira kellett, mint egy falat kenyér. Stay high. Clear inside. Outside. Keep low. Hold your line. Hold your line. Hold your line. Clear. 32.095. 31.984. The leader just did a 31.603. You're in the top 20. Jó, úgy élvezem. Nagyon ügyesen vannak a fiúk, és látjátok, én erről beszéltem, hogy amúgy tisztelettudóak vagyunk egymással szemben. Scorecard down low. Szerintem én úgy érzem, mindenki tartja a sábjába, és nem csúszkálunk egymásra össze-vissza. 31.856. Car inside. Hold your line. Still there. Mert kell már felengedni. Clear inside. Meter's sitting down. .796. Car 1 has taken the lead. inside. Clear, clear. Fontolgatom egyébként a boxolást és az alávágást. 69. kör. 31.837. You're in the top 10. Nem. Mentek kifelé, akkor megyek, most megyek. Most megyek. Meter's spitting now. Car outside. Clear outside. Pit box in 10, 5, 3, 2, Keep it up. Keep digging here. Keep digging. 1. Meter's spitting now. Move it. Move it. Be mindful, you only have one set of tyres remaining. Azért reagáltam most így hirtelen rá, mert ugye a 18-9. helyről hirtelen ebből a top 10-ben találtuk magunkat, tehát rengetegen kijöttek, és akkor még rögkört miért nagyon sokat dobok, csak most már ne jöjjön sárga. The leader just did a 32.049. Car 8. has taken the lead. 3.931. Szerencsére tiszta pályára jöttünk vissza. The car behind is closing on you. The gap is 4.4 seconds. 30.75.
1. That was your fastest lap of the session. Outside. Hold your line. Clear outside. You're gaining on the car in front. The gap is 2.5 seconds. 31.128. .031. You're in the top 20. That car is a lap down. 30.899. Tudsz. .906. The leader just did a 32.07. 30.963. Car inside. Hold your line. Still there. Stay high. Nem fogok vele küzdeni fölöslegesen. Clear inside. Megfogom. 31.157. Inkább megpróbálok menni vele, ameddig tudok. .188. .118. .154.
31.39. Car outside. Still there. Still there. Clear. .425. The leader just did a 32.412. You're losing on the car in front. The gap is 1.3 seconds. .352. Car outside. Still there. Clear outside. You're gaining on the car in front. The gap is 1.6 seconds. .31.479. Car inside. Still there. Clear, clear. .31.405. .31.379. Ajaj. Ne csináld, kérlek. Villogok. Hát, hogy kilőm, srácok, a 31.49. folyamatos lételszín van. Jó. Helyre állt. Örülök. .31.421. The car behind is closing on you. The gap is 2.5 seconds. The leader just did a 33.06. .31.436. .31.335.
31.486. Slow car down low. $31.431. $31.539. You're gaining on the car in front. The gap is 1.6 seconds. inside. Clear, clear. 31.568. It's going well. Keep at it. The leader just did a 31.43. $31.611. You got about 5 laps of fuel left. $31.613. 2 laps to go. $31.607. White flag, 1 more lap to go. 31.591. We're running low on fuel. We might not make it to the end. Hölgyeim és uraim, There's the checkered flag. egy top 15 sikerült. Bring it on home and let's get out of here. Itt a top splitben. És azt hiszem egy sárgával hoztuk le, kifejezetten élveztem a futamot, nagyon jó volt. Na látjátok, ez megint egy olyan futam volt, és most nagyon örülök, hogy streamben tudtam ezt nektek prezentálni, hogy mennyire tisztelettudó volt mindenki, és íme
Ha normálisan megyünk és normálisan tudjuk kezelni az autót, akkor egy sárgával is, vagy két sárgával is le lehet hozni egy ilyen Pit futamot, box és in 10, lehet ilyen iszonyatosan hosszú longrunokat is írni, egy 50 kört. 5, Vagy 60 race az is zöld, over. de nem tudom. 3, 2, 1. Right here. És kíváncsi vagyok a gumi állapotra. Aha. Jobb belől 68%, tehát ahhoz képest egyébként, hogy jó tempót jöttünk, és látjátok, előztük a végén az embereket, még így a gumi is viszonylag jó állapotban tudott maradni a végére. Örülök neki, ez egy nagyon-nagyon jó futam volt, nagyon élveztem. Átteszem itt mindjárt gyorsan a kis beszélgetős felületre, és ezzel a 13. helyezéssel 35 pontot pluszoltunk, nagyon boldog vagyok. Kifejezetten jó futam volt. Nagyon tetszett. És hát azért egy ember kivételével mindenki célba ért, és javarészt 3000 pluszos embereket, sőt 4000 pluszos embereket is sikerült magunk mögé utasítani, úgyhogy szuper ügyesek voltunk. Na, hát akkor ez most így tényleg egy jó hosszúra sikeredett double stack volt, úgyhogy én nagyon szépen megköszönöm nektek a megtisztelő figyelmet, és remélem, hogy élvezetesnek találtátok, meg fogjátok találni, ha visszanézitek ezeket a futamokat. Jó pihenést kívánok, holnap érkezünk, remélem minél többen a nissel, úgyhogy holnap találkozunk, jó éjszakát nektek, szervusztok!